No, sziasztok srácok, ebben a videóban Nikivel fogok egybeegyezni. Rég volt, de Niki beleegyezett egybe fog jönni, és aztán 5 nyerésig megyünk. No, Niki írja egy karaktert, azt toljuk. Mindjárt meg a Crow. Csak én nem biztos meg. Na, szuper. Miből be is az. Nem. Mi tudjuk. Így jó. 5-ig megyünk, az a legfontosabb dolog. Na, mindjárt kezdődik a meccs. Fú, de izgatott vagyok. Egy 0. Közben én szépen megdögöltem. Nagyon jó. Ezt is nem lehet ma kidodgyolni sajnos. Nem lehet ilyeneket kidodgyolni. És igen, killekre játszunk. Na. Na. Nem szabad. Júj. Júj. Ne! És ezért fogom elveszteni. Ajaj. Igen. Pedig mikor egybeegyeztünk, mindent nyertem. Párszor volt döntetlen. Piperrel is még nyertem. Ez fölösleges volt. Az a baj, ide fog beugrani középre, lehet, hogy nem ugrott be. Jó. Nagyon jó. Eddig stabil. Visszahoztuk a átlagot. Nem. Jó. GG. Na, nyertem. 4-3. Akkor 1-0 van. Akkor most írok én karaktert. Egyszer én. Gondolkozni kell. Nekem megvan egy otthon. Megvan itt. Ó, az jó. Na, mindjárt lesz egy véd, csak még kell egy kis teendőt intézzek. Egy pillanat és jövök. Na, mehet. Ez nem jó dolog. Ez a dolog nem jó dolog. Hagyni békibe engemet. Hagyjál már! De mama, anyám. Jaj. Most kapja. Most én.
Én jövök. Na, vezetek. Meg egyszer megöltem. Egyenről jól állok. Niki nem tudja, hogy mi a titkos fegyó, szóval majd megmondom neki. Mert ő ezt nem tudta, az fix. Azt hittem szorosabb lesz. Manuel is feladta. Na. Akkor elmondom neki. Mikor ram volt tiszta, ugye én lesztanultam, és akkor van a másik edit, amivel ki tudok bele szabadulni, és nem tudom miért nem azt hoztad, pedig ma kijutottam volna 6 billió felhasználásaimból, de mi... Jaj. Na. Niki mindjárt írja is a kövi karaktert. Aj, ne. Szoros lesz. Kezdődik. Szépen meghaltam. Oké. Döntetlen eddig. Ez szoros lesz. Most volt egy jó nagy lövésem, amit kihagytam. Ezt már nem. Ezt már nem. Nem tudom miért ugrott, de rossz választás volt. Na, olyan rossz, jaj. Hogy? Jaj, hogy menekülj hátra. Meg kell kill. Kill. Na gyere ide. Meghalsz. Jó. És itt a vége. Eddig 3-0. Most én írok. Itt van egy csodálatos skin. Nagyon szép. És most csappanjunk majd bele a meccsbe. Közben amúgy ezt fogom szóltani ki. A meccs 2-10 veszi. 3, 2, 1 és megy. Az szép, nagyon szép Gigi. Nagy Jönnikus közben. Aztán nagyon nagy... Au. Ba vagyok. Az a baj, hogy ő vezet. És én általában jól szoktam menni blokkal, de most nem megy valahogy jól. Jó. Ne! Pont ez alatt. De ilyen nem létezik. Pedig eddig mindent nyertem. Összes Brock vs. Brock mérkőzést. De most valahogy megtartosodott.
Meg lehet visszahozni, csak nem kéne beugraljak mindőszakra. De muszáj. Ilyen helyzetekben. Most ugrik. Akkor meglepő. Nem ugrik. Marad hátul. Akkor ha. És nem sebzett belé semmit. Jó. Kire játszunk, ugye? Ki. Mutasd meg, hogy hol vagy. Nem. Ne! Szerencsés. Sajnálom. Sajnos. Hát de szép volt. Most akkor Niki ír. Oké. Kamikaze, piu. Ez nem jó, ez nekem nem tetszik a piu. Nem piu. Nem piu. Nem. De hogy nem piu. És ezt most miért csináltam? Nem. Ahogy elmenekült. Ugrunk utána. Mennél maga húz. Nem is kell. Már meglepjük. Minek húztam magam. Szörös. Majon is. Nagyon gyors. Ujjúj. Ne. Na nézd meg. 200 zikóba tolja. Alánka. Igen, amúgy úgy lett a nevem. Lukazikén. Sikerült 60 gemet összegyemeszölni. Nem, mint hogy előző név nem annyira tetszett volna. Nem, vagyis elkezdtem unni. Na, egy picikét. Nem legyél mérges, Niki, megtanulsz majd egyszer játszani Grey-jel is. Majd. Biztos. Akkor eddig 4-0 vezetek. Jó, írok, akkor egy Na. A utolsó fight kezdetét veszi. Itt összecsap a színek nagyon jók. Nézzük a fightot. Sorozzuk egymást eddig egy picit, nem annyira. Merjünk támadni, mert a kicsit. Ajjaj. Betöltöttem a szit. És most akkor meglakik. Ajjaj, ez fölösleges volt, hogy itt távolról lefegyek. És azt leteszi a sajátját, aztán küzdjek meg velem. Küzdjek meg a masszival mi. Oké. Halleluja. Hypercharge masszi. Minden. Gyere. Na van szép. Tudod mit? Masszi mennyi. Meg jó is, figyelj, jól levédekezte. Újra. Neki is van Hypercharge. Csak kell a maci. Akkor a maci. Nem menekülök el. És még a végén sikerül. Akkor ez a videó ennyi is lett volna. 5-1 a végeredmény. Köszönjük a Nikinek a részvételt. Én Lucas Game voltam. Sziasztok!